Sziasztok, Laci vagyok, a Tech2-t nézitek. Korábbi videónkban láthatatok egy dokkolót, amit Apple Watchhoz, illetve iPhonehoz lehetett használni. Ezt egy angliai Amazon viszontaladótól kaptuk tesztelésre, és ugyanettől a viszontaladótól most kaptunk egy bőr Apple Watch C-t. Úgyhogy most ebben a videóban ezt fogom nektek bemutatni, és megmutatni, hogy hogyan néz ki az Apple Watchon, mit kell róla tudni. Úgyhogy nézzük is. Ahogy láthatjátok, pontra rávetül a fény. Itt a Benuo márka nevet láthatjátok, ugye ez a szíjnak márkája, és ez egy prémium minőségű bőrszíj. Viszont ami itt nekem egyből szemet szúrt, nem tudom ti észreveszitek-e, és ami szerintem hát nem túl prémium, hogy itt az elején ugye egy Apple Watch fejet próbáltak szimbolizálni, és hát itt a gombok sorrendje az nem éppen így van, ugye fölül van a korona, alul pedig a gomb, hát itt hát ezt így elrontották. Nem hiszem, hogy ennek túl nagy jelentőséget kellene tulajdonítani. Nyilván csak maga a szíj az érdekes, de ez így egyből nekem szemet szúrt, úgyhogy hát ez így sikerült, és ugyanígy hátul is ugyanígy felcserélték a gombokat. De szerintem ez nem is annyira lényeges. Az lesz igazából a lényeges, hogy hogyan fog illeszkedni az Apple Watchunkra. És amit kapsz, ugye, ami van a dobozban, az lényegében ez a szíj, illetve hát kapsz majd még hozzá 12 hónap garanciát is, ami egyébként nem rossz dolog. És ahogy láthatjátok, Benuo Leather Bands for Apple Watch 42 mm, tehát van 38-ashoz is ugyanilyen bőrtök, hogyha esetleg megtetszett. Úgyhogy nézzük is dobozban, hogy mi van. Ja, itt van maga a kis bőrszíjunk. És érkezett hozzá egy csavarhúzó is, ami ugye azért kell, hogy ha esetleg cserélni szeretnénk a szíjat, akkor itt ki tudjuk ezeket csavarni, és hát le tudjuk venni magát a szíjat. Tehát ezért van hozzá a csavarhúzó. És hát próbáljuk föl magát a szíjat. Ja, ahogy láthatjátok, itt belül is van egy Benuo márkajelzés. És egyébként így tapintásra, meg hát nem árulok egy nagy titkot, korábban megszagoltam, és illatra is teljesen bőr, úgyhogy ez nem egy rossz dolog. Úgyhogy nézzük is rá az Apple Watchunkra. Ugye, ami most nekem van, az egy 42 mm-es sportváltozat. És hát már nem tudom, hogy fog majd kinézni az arany fej, a bőrszíja, de hát ez majd kiderül. Ugye annyit kell tennünk, hogy csak oldalról becsúsztatjuk. Ennyi. Fölül is. Kattanásig. És tulajdonképpen ennyi a felhelyezés. És hát így néz ki maga a szíj. Hát megpróbálom fölrakni, megnézzük, hogy hogy áll. Először így nagyon be van állva egyenesre, de aztán majd nyilván, hogyha hordjuk, akkor jól fog kinézni előbb-utóbb. Kényelmesebb is lesz. Hát, nekem majd el fog kelleni egy-két plusz kis lyuk, de tulajdonképpen így néz ki maga a kis szíj. Egyébként teljesen jól néz ki szerintem, így az arany fejjel is. Úgyhogy hát ebben a videóban én ennyit szerettem volna erről a kis szíjról mesélni nektek. Ez a szíj egyébként az Amazonon 13 fontba kerül, és hát ugye mivel Európán belülről érkezik, ezért nem kell semmi más költséget fizetni. Úgyhogy a linket megtaláljátok majd a videó leírásában, hogyha esetleg megtetszett. Én ebben a videóban ennyit szerettem volna. Ha tetszett, iratkozzatok fel és lájkoljátok, ha nem, akkor nyugodtan diszlájkoljátok. Ha pedig kérdés merül fel, tegyétek fel kommentbe. Én Laci voltam, köszönöm, hogy megnéztétek, és sziasztok!